Érkezzék tehát a Megasztár színpadára egy Joe Cocker számmal. Király Viktor! Hallgassuk meg a zsűri véleményét. Ezt a számot csütörtökön, főleg az elejét azért egy jó párszor elgyakoroltuk. Egyszerűen gyönyörű volt. Köszönöm szépen. So beautiful. És nagyon... Megengeded még, Miklós? Köszönöm. Azt hittem, hogy levegőszünetet tartok. Levegőszünetet? Olyan is van? Most vagy már hallottál egyet, most igen. Lett. Annyira intelligensen énekelsz, és ez számomra most olyan megrázó volt, hogy, hogy én itt most fordítottál. Engem köszönöm. Most magad felé fordítottál. Köszönöm. Én azt gondolom, hogy a mai este eddigi legjobb produkcióját hallottuk. Megint csak azt kell mondanom, hogy Joe Cocker, aki ezt a dalt nagyon-nagyon megszerettette velünk, ugye egy egészen más hang és egy egészen más lelki állapot és egy egészen más előadói stílus.
és bizony ő is nagyon erősen belemarkul a szívünkbe, mikor ezt elénekli. Megmondom őszintén, most nem maradtál el mögötte semmivel sem. És alul sem maradtál a Magdival szemben sem, akinél azért éreztem, hogy amikor bejön, akkor nagy respektust megadtad neki. De megmondom őszintén, nagyon-nagyon tetszettél, úgyhogy gratulálok, kösz. Köszönöm szépen. Most már zsűri kezd egy kicsit pátoszos lenni, főleg az, amit én fogok mondani. Ez a világ bármelyik színpadán megállná a helyét, akárki, akármit mond. És még egy dolog, hogy most volt először az, hogy szembe mertél nézni a közönséggel. Tehát tudtad, hogy ők jöttek érted, és nem fordítva. Ez egy nagyon, nagyon fontos dolog. Én ne haragudj, Dávid, hogy ezt mondom, most ezt így felét fordulok. Én konkrétan belehalok, hogyha nem a Viktor nyeri meg ezt a versenyt, mert ez annyira jó volt. Annyit hadd tegyek hozzá az előző véleményemhez, hogy most ezzel a dallal, ahogy elénekelted, meggyőztél arról, hogy lehet, hogy mégiscsak a Tamásnak is van valami igaz abban, mondom, most már 99 évet adok arra, hogy legyen magyar világsztár. Köszönöm. Köszönjük azt az egy évet. Sándor, Sándor! Szeretne szólni? Nem húzom az időt, mert túlléptük a zsűrire szánt időt. Ezt az asztot mindenképpen megnyerted, de az egész versenyben is azt hiszem, hogy ilyen szép dal, ilyen előadásban nem hangzott el. Gratulálok, fantasztikus volt. Viktor, hát ezt megcsináltad, de te is érezted, végig az első perctől megfogtad a dalt szerintem, és mindenki érezte itt a stúdióban, hogy ez megvan, ugye? Most jött ki először úgy a lépés a versenyben, hogy megnyugodtál, vagy az ilyen típusú dal fekszik neked a legjobban. Hát az az egyik, ez az én világom, ez a... ilyen fajta zene. Meg egy kicsit lenyugodtam. Mert persze most nem, mert izgolok a dal után, de most lenyugodtam. Meg ránéztem a nővéremre, és ott szépen sírt nekem. Ja, Linda eljött Amerikába, és sírt. És ez segített. Sírt, te láttad? Igen, és ez segített a dalban. Szóval köszönöm. Na hát nagyon izgul, érted, biztos az egész család, meg az egész ország, vagy az országnak az egyik fele készül. Még nincs vége a versenynek. Köszönöm még szépen. Jöttök több körben.